Alapvetően az első hét a kiképzésből az inkább mentális jellegű, elméleti felkészítés, főképp ugye az adott antárgyak oktatása, amelyek megalapozzák a képzésfőpi gyakorlati oktatás, illetve nagyon fontos az első egy-két napban a rendre, fegyelemre, pontoságos szoktatásra a katonállománynak, hogy megtanulják azt, hogy katonák és csak parancs szerint ténykednek. Utána pedig a második, harmadik hét az alapvetően a gyakorlati képzés, lőkiképzés, alakifoglalkozások, harcászatfoglalkozás, illetve az kapcsolódó egyéb kiképzési ágak, mint híradó kiképzés, leadottan kiképzés kapják meg a katonák. Ha valaki önkéntes tartalékos lesz, viszont van munkahelye, és behívják, akkor mi történik? Szabadságot vesz ki? Általában két eset fordul elő, vagy szabadságot vesz ki, főleg az ilyen rövidebb idő kiképzésekre, vagy pedig a honvédség a nagyobb cégekkel kötött egy szerződés, amelyben a cégek biztosítják a honvédség részére a tartalékos katonát kiképzésre, vagy tényleges katonai szolgálatra, és ennek fejében a honvédség kompenzálja addig a munkaerő kiesést. Novák közkatona, jelentem, tüzelésre kész! Miért döntött úgy, hogy eljön önkéntesen a kiképzésre? Mi motiválta? Mint sokan másokat, engem is a határvédelemben való részvételi szándék motivált elsődlegesen, úgy általánosságban pedig hazafias küldetésből, férfias kihívásból és egy kis állapotváltozás iránti igényből jelentkeztem önkéntes műveleti tartalékosnak. Sokan egyébként egyfajta nyaralásnak is fogják föl azt a kiképzést, amiért még fizetnek is a honvédségben, úgyhogy az átlag életkor az nagyon alacsony, ami nagyon jó is, hiszen nagyon örülök, hogy az önkéntes műveleti tartalékosok átlag életkorát így sikerül fiatalítani. Mi volt az elmúlt 3 hét legpozitívabb élménye? Kellemes csalódás volt számomra a kiképzés, hiszen az apáink generációinak elmondásával szemben például sokkal többet lőhetünk, előjáróink értelmetlenül nem szivatnak minket, felkészültnek tűnnek, nagyon tartalmasan telik a napi 14 órás kiképzés, nagyon sok elméleti és gyakorlati oktatással. Tulajdonképpen a szabadidő az, ami nagyon kevés, talán ezért is volt 1-2 leszerelés, de aki azért jött alapvetően, hogy a tudással gazdagodjon, annak azt gondolom, hogy nem okozott csalódást a honvédség. Akkor sem, hogyha 3 hétre otthon kellett hagyni a családját emiatt? Ez valóban elég ritka az állományban, hogy valaki nagycsaládosként vegyen részt. Nem is lehetne még háború esetén sem besorozni a magamfajta 3 gyermekes édesapákat. Mégis, mivel mind a 4 nagyszülő tud segíteni, különösen ilyenkor nyáron feleségem is könnyebben tud helytállni a 2 gyerekkel, de hétvégékre hazamehetünk, és akkor azt gondolom, hogy az egész család büszkén fogad. De ennek is megvan az előnye, hiszen például a korai kelés sokkal jobban bírom, mint azok, akiknek nincsenek kisgyermekeik, úgyhogy mindennek megvan a maga előnye. Majdnem itt volt 10-esen tárgyakorlatilag. Ki a cél, a alsó cél közepén? Alsó cél közepén, igen. Nagyon jó. Jó. Értettem. Hogy érezte magát az elmúlt 3 hétben a kiképzés alatt? Én nagyon jól éreztem magam, rengeteg olyan kihívással szembesültem, amivel a civil életben nem. Tehát akár a gyakorlatok során, akár például az elméleti foglalkozások során rengeteg olyan információ hangzott el, ami azon kívül számomra nagyon érdekes volt, azon kívül az embernek a tudását bővíti. Mit motiválta akkor, amikor önként jelentkezett erre a kiképzésre? Hát engem az EGRI hadkiegészítő parancsnokság keresett meg, mivel én történelemszakot végeztem, illetve végzek még most is, és temetőkkel, hadisírokkal, haditemetőkkel foglalkozom, mint kutató. Hogyan telik egy nap? Mikor kezdődik? Mikor végződik? Hát nagyon korán kelünk a civilek számára, számomra ez, megmondom, ez őszintén az elején egy picit nehéz volt, én szeretek sokáig aludni. De 5 óra 30-kor van ébresztő, ezután általában reggeli torna, következik egy kis testmozgás, ugye felfrissül az ember, indítja a napot, ezután étkezés, amennyiben fegyverekre van szükség a napi feladatok során, fegyverek felvétele, és utána délelőtt általában 1,5 órás foglalkozások, ilyen 10-15 perces szünetekkel, utána ebéd és délután pedig 50 perces foglalkozások. Ezek ugye elég változatosak, tehát tartalmaznak például egészségügyi képzést, elméleti foglalkozásokat, itt ugye most gyakorlati foglalkozások zajlanak, és ezek mind olyan foglalkozások, amik minket majd a későbbi potenciális feladatainkra készítenek elő.
Fiatal nőként mennyire volt megterhelő a kiképzés fizikai része? Hát voltak azért olyan pillanatok, amikor az ember azt mondta, hogy jó, akkor most már, ha ezt így lehetne, akkor ne ennyire. De én mondjuk tájfutok, tehát hogy nekem már azért van egy olyan alap fizikai állapotom, amely mondjuk bizonyos feladatokat könnyebbé tesz talán számomra, mint másoknak. Viszont ami például személyesen számomra egy picit nehéz volt, hogy gyakran kellett én kifejezetten nehéz dolgokat, hogy például a fegyvert tartani egész nap nagyon feszesen. És ez például egy nőnek azért csuklóból és karból, hát nem mindig kényelmes. De azt gondolom, hogy aki ide eljött, ez vállalta, ez is része. Ezért nem olyan sok hölgy van itt, de akik itt vannak, én azt gondolom, hogy ők maximálisan kitartóak, és nagyon jól teljesítik a feladatokat mindannyian, ahogy én is próbálom. És azt gondolom, hogy hát ez számunkra egy picit nehezebb, de ettől függetlenül szerintem egy abszolút teljesítő. Nincs velünk kivételezés, viszont azt gondolom, hogy olyan feladatokat kapunk, és ez az egész állományra igaz, amelyek mindenki számára odafigyeléssel, kitartással, akarattal, munkával teljesíthetőek. Végül is a családban ennek már hagyománya van, tehát mind a két nagyapám tiszt volt a hortérában, illetve én fontosnak éreztem, hogy ha valamilyen katasztrófa, ne adj Isten, valamilyen csetepati alakul ki az országban, akkor legyen megfelelő számú ember utánpótlása. Én a hazám és a családom védelmében döntöttem úgy, hogy ha ne adj Isten valamilyen katasztrófa, vagy valami egyéb balcsapás történik, akkor legyen ember, aki tud segíteni. Tehát ebből a megfontolásból. Hogy érezte magát ez alatt a 3 hét alatt? Azt kell, hogy mondjam, hogy körülbelül azt kaptam, amit vártam. Teljesen logikusan felépített kiképzésen veszünk részt, egyik dolog épül a másikra, ugye eredendően tanárember volnék, egyébként jelenleg idegenrendészként szolgálok Szegeden belügyminisztérium alatt. Van egy kis, hogy is fogalmazzak, fizikai állóképességjavító gyakorlás, főleg azoknak, akik még ugye ilyen szeleburdi fiatalok, mert ők is vannak, hál' Istennek szép számmal. És tehát nekik még ebbe bele kell rázódniuk, de úgy érzem, hogy a második hétre már sikerült összerázni a csapatot. Mi idősebbek, ugye én 37 vagyok, mi idősebbek próbáljuk őket segíteni jó tanácsokkal, úgy is hívnak engem körletemben, hogy fater. A feladatok néha megterhelőnek tűnhetnek néhányuknak, hál' Istennek én jó fizikumnak örvendek, a mai napig rendszeresen edzek, kickboxozok. Tehát nekem annyira nem megterhelő, de bizony van, akinek vannak még hiányosságai, de ezen a kiképzők segítenek nagyon szívesen. Faterként van-e olyan visszajelzés a fiataloktól, hogy szeretnének visszatérni és további kiképzésben részesülni? Hát azt kell, hogy mondjam, hogy a fiatal állomány nagyon-nagyon lelkes, itt jószerivel 18-19-20 éves fiatal emberekről beszélünk. Mint az előbb is említettem, nagyon lelkesek, akiket ismerek, 10-ből 8 biztos, hogy tovább megy a honvédség irányába. Ugye én már családos ember vagyok, nekem van egy kisfiam, 21 hónapos, tehát én valószínűleg visszatérek ugye a civil szférába, hogy úgy mondjam, ugye az én saját kis idegenrendész szakmámhoz, de ameddig csak lehet, én ezt fenntartom. Tehát én azért jöttem önkéntesnek, mint már említettem, hogy ha valami baj üt ki, akkor tudok segíteni a hazámnak, illetve a családomnak is ezáltal.